Siri. Se va. Gyere, ül, az az ügyes, Pacsi. Sziasztok, én Szántó Péter vagyok, és hogyha már követtek egy ideje, akkor észrevettétek, hogy lett egy kutyám, de még vlogot nem csináltam róla. Igazából egy olyan 2-3 hónapja van nálam ez a vadkacsa vadász retriever, arról is fogok beszélni, hogy miért őt választottam. Sirinek hívják, és nem mész el. Írtózatosan okos, jófej, cuki kis ördög. Ugye angolul Toller a neve, de szerintem inkább Troller, mert annyit szokott trollkodni. Menjen az intro, kezdjük el, és mindenről beszélünk. Talán kezdjük ott, hogy miért lett kutyám. Nagyon régóta gondolkoztam azon, hogy legyen, és... Gyere ide! Szava! És hát úgy most vagyok egy olyan helyzetben az életemben, hogy meg tudom az életmódomban engedni, és... Irtozatosan cuki. És úgy gondolom, hogy szerettem volna még jobban a jelenben megtalálni a fókuszt és ilyen mindfulness dolgokban lenni, és valahogy folyamatosan a kutya, mint amit mindig elkergettem az életemből, mint ötlet, vissza és visszatért. És hát az a helyzet, hogy Kevin Kellynek vele csináltam egy vlogot, ide belinkelem, aki a Wired-nek az alapítója, van egy ilyen három lépcsős szortírozása, hogy mivel foglalkozzon, és ő azt mondja, hogy ha van egy ötleted, először próbáld megölni. Tehát tök sok embernek elmondod, és hogyha ha tetszik nekik, akkor megkezded, hogy jó, de miért ne csináljam? Tehát mindig a másik indokot keresed rá. Aztán, hogyha nem találsz elég indokot, hogy ne csináld, akkor átmész a következőre, hogy rábízod másra. Legyen neked, csináld te, legyen neked valami. Viszont a kutyánál ugye ez nagyon egyszerű, mert hogyha a barátnak van kutyája, tök jó, és el vagyok vele. De ha még ezután is az van, hogy igazából az nem elég, akkor a harmadik az az, hogy tedd félre, és ami vissza-vissza jön, ne menj el. Ami vissza-vissza jön, azt meg kell valósítani, és nekem ilyen volt ez a kutya téma. És akkor miért pont ez a típus? Én nagyon szeretem a retrievereket, Golden Retriever, Labrador, akik itthon kaphatóak is, és van fajtamentés is, nem gondolkoztam, hogy mentsek egy kutyát. Viszont a Labrador meg a Retriever, ők elég nagyok. Ügyes vagy. Ez micsoda? Nézd ide, Esbi. Mi ez? Ők elég nagyok, én meg egy ilyen Border Collie közepes méretű kutyát szerettem volna, és nem nagyon találtam, hogy gondolkoztam boxeren, Boston Terrier, de nem. De valahogy nem volt szerelem első látása, és akkor kerestem kutya karakterisztikákat, hogy tudjam mindenhova vinni magammal, nagyon okos legyen, viszont ne legyen olyan nagy, hogy ilyen 30-40 kilós kutya, de ne is egy ilyen kis picike, és egyszer csak kijött a vadkacsa vadász retriever, és szerelem volt első látásra. És amikor megláttam őt, úristen, imádtam, írtam egyből is egy kutyás barátomnak, hogy figyelj, találtam egy típust, itthon nem nagyon felelhető, de mit gondolsz róla? Erre visszaért, hogy te hülye, nekem ilyen kutyám volt, kb. Ő volt az egyik első, akinek ilyen típusú kutyája volt, angolul Nova Scotia Dog Tolling Retriever, és akkor elindult a keresés. Úgyhogy így találtam meg, de hát milyen az én formám, az egy tipikus dolog, hogy nyilván Magyarországon nem kapható, óriási várólisták vannak Európa szerte, és hát ilyen több éves előjegyzések vannak. Valaki azt mondta nekem 2019 tavaszán, hogy 2021-22-re várható. Úgyhogy elővettem a szélszes vénámat, és mindenkinek megfogalmaztam azt a levelet, amit ilyen körökbe kell, be kell mutatni, hiszen annyira túlkereslet van ezekre a kutyákra, hogy le kellett írni azt, hogy hol lesz, miért ilyet szeretnék, mindenféle dolgot. És az utolsó utáni Facebook csoportban egy több hónappal ezelőtti posztban találtam egy spanyol helyet, ahol volt két szabad kutya, el se hittem, és hogyha ez még nem lenne elég, hogy nehéz volt megtalálni ezt a típust és egy konkrét kutyát, az európai szabályozások alapján még az is benne van, hogy 3 hónaposan lehet csak elhozni, mert akkor kap meg minden olyan oltást, amivel egyik országból a másikba átmehet, és amikor kérdeztem ezt a spanyol tenyésztőt, hogy mennyi idősek, 2 hónap, 3 hetesek, tehát 1 hét múlva el is hozhattam őt. Siri nem! Átszökött. Képzeljétek, itt mellettünk egy hotel van, és ilyen
kerítés, de az alján néha átfér és átment, most már harmadszorra ment el, és mindig kajával lehet visszacsábítani, most is teljesen meg van kattanva rá, de mivel rossz volt, most még ezt nem kapja meg. Nem! És ő pontosan tudja azt, hogy mit csinálhat és mit nem, de azért próbálkozik, hiszen kisgyerek és okos, és ha már Toller ugye trollkodik, nem! Itt áttérek a következő részre is, hogy tudtam azt, hogy nagyon sokat kell velük foglalkozni, vagy hát vele, és járunk is már egy jó másfél hónapja trénerhez, nagyon sok. Egy barátom, orosz Viki, Playdogs, nagyon ajánlom, teljesen az adott kutyára és a gazdira szabva nézi meg, hogy mit kell csinálni és hogy tanuljuk. Ugye egy városi kutya lesz, ezért nekem nagyon fontos az, hogy mellettem menjen, hogy vissza tudjam hívni, hogy ne menjen le a járdáról. Ha vagyunk egy étterembe, egy tárgyaláson, akkor tudja, hogy ott nem vakkantgat, hanem nem trollkodik, ugye, hanem csak szépen fekszik. És hát a türelme most ott pont háttal van, ugye. De hát ugye nagyon akarna menni rá, de nem kapja meg. Kis aranyos. Első gondolatoknak nagyjából ennyi, viszont rengeteg mindent vettem fel telefonnal az elmúlt két hónapból, amiből csak egy ilyen összeállítás nektek, hogy lássátok, milyen az ébredés, milyen az oktatás, mikor először találkozott a vízzel, és azt úgy kommentelem nektek, úgyhogy menjünk át arra a sessionre. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, hogyha tetszett, lájkoljátok, kommenteljetek, hogyha van kutyátok, van tippetek, hogy mit csináljunk. Nekem egy óriási élmény, ez biztos még lesz is vlogokban, amúgy volt is pár ilyen vlogban, úgyhogy remélem még találkozunk, ha nem vagytok feliratkozva, nyomjatok a feliratkozás gombra is. Sőt, Szirit is kövessétek be Instán, MySiriToller, illetve engem is, hogyha még nem követtek, mert ott sztorikban, meg napi posztokban is jelentkezem. Köszönöm, hogy néztetek, sziasztok!